A diétának nagyon nagy jelentősége van a hólyagfájdalom-szindróma kezelésében. Sokan legyintenek, hogy a diéta már megint, ez csak olyan humbug. Óriási tévedés. A diéta alapvetően befolyásolja a vizelet legfontosabb paramétereit, amik fontosak abból a szempontból, hogy ne ingerlődjön a hólyag. A diéta megszüntetheti a vizelet savasságát, vagy lényegesen csökkentheti, elkerüli azokat a bomlástermékeket, amik ingerlőleg hatnak a hólyagra, kizárja olyan anyagok fogyasztását, amik ingerlik a hólyagot, vagy a hólyag beidegzését befolyásolják. Végül a diéta sok olyan apró eredményt hoz, amik összegződve a fájdalom csökkenését és a hólyag beteg állapotának a gyors javulását eredményezheti.